Kíváncsi vagy, hogy mit festett és hogy mit mond az egyik utolsó 1956-os forradalmat és szabadságharcot túlélő magyar festőművész a szabadságharc emlékére festett olajfestményeiről, köztük az egyik legsokkolóbb börtönjelenetet ábrázoló képről is? Láttad már az 1956-os aktív részvétele miatt a börtönt is megjárt magyar festőművész kitüntetéseit? Érdekel az a szokatlan történet, hogy hogyan jelent meg a levele az Aszódi Javítóintézet 135 éves fennállásának alkalmából kiadott 372 oldalas képeskönyvben? Maradj velünk, ha te is csak a tényeknek és a dokumentumoknak hiszel. A Magyar Köztársaság elnökének hivatala. Igazolvány. 1991. Sorszám 6143. Igazolom, hogy Vas István az 1956-os emlékérem kitüntetés tulajdonosa. Ezen igazolvány visszavonásig érvényes. Budapest, 1991. október 23. A Magyar Köztársaság elnökének rendeletére. 1956. Emlékérem. A hazáért és a szabadságért. A Magyar Köztársaság nevében az 1956-os emlékérmet adományozom Vas István részére. A nemzet sorsát és történelmét meghatározó dicsőséges forradalmunk alatt példamutatóan helytált, fogadja ezért a magyar nemzet köszönetét. 1956. október 23. 1991. október 23. Göncz Árpád, a Magyar Köztársaság elnöke. Sorszám 6143. Vas István, sorszám 45.188. A POFOSZ elnöke. Magyar Politikai Foglyok Szövetsége. Rendes tagja. Érvényes visszavonásig. Budapest 2006. szeptember 14-e. A POFOSZ elnöke. Kölcsey Ferenc, emléklapra. 4 szócskát üzenek, vésd jól kebeledbe, s fiadnak hagyd örökül, ha kihunysz. A haza minden előtt. Pozsony, 1833. június 14-e. Az emléklapot tervezte Pécsi L. Dániel. Emléklap Vas István úrnak. Az 1956-os forradalomban és szabadságharcban való részvételéért az 50. évforduló tiszteletére. Budapest, 2006. október 23-a. Aláírók Mádi Jenő, a POFOSZ országos elnöke, és Rácz József Sándor, a POFOSZ 56-os tagozatának országos elnöke. Emléklap Vas István részére. Tisztelegve az 1956-os magyar forradalomban és szabadságharcban való hősies áldozatvállalásáért az 50. évforduló alkalmából. Budapest, 2006. október 20-a. Pest megyei 56-os emlékbizottság és Pest megye önkormányzata. Gödi Vas István, 1956. 50 éves évforduló emlékérméje. Felirat Forradalom és szabadságharc. 50. 1956-tól 2006-ig. Oklevél. Fenn bal oldalon 1932-től 1957-ig. Jobb oldalon a magyar Lukas zászló mellett 1956-2016 a magyar szabadság éve. Felirat Oklevél. A Tóth Ilonka szülőházáért alapítvány és Budapest főváros 16. kerület önkormányzata a Tóth Ilonka emlékház létrehozásának alkalmából az 1956-os magyar forradalom és szabadságharc 60. évfordulóján elismerésben részesíti Gödi Vas Istvánt. Köszönjük áldozatos munkáját, amellyel segítette kerületünkben Tóth Ilonka, 56-os hősünk emlékének gondozását, hogy az utókor is megismerhesse történetét, és példával szolgáljon a felnövekvő nemzedékek számára. Budapest, 2016. október 23-a. Támogatónk az 1956-os forradalom és szabadságharc
60. évfordulójára létrehozott emlékbizottság. Gödi-Vas István 1956 60 éves évfordulójára készhez kapott emlékérméje. Felirat: a Tóth Ilonka Emlékház létrehozásának alkalmából tisztelettel a magyar forradalom 60. évfordulójára. Len Tóth Ilonka képe, alatta 1932-től 1957. Tárgy: elismerő oklevél adományozása. Aszódváros önkormányzata polgármesterétől. Iktatószám APH per 5677/4/2023. 4 per 2023, 7. hó 17-e számú polgármesteri határozat. Az önkormányzati kitüntető cím díjak alapításáról és adományozásának rendjéről szóló 21 per 2020, 7. hó 10-i önkormányzati rendelet biztosított hatáskörömben Aszód város polgármesterének elismerő oklevelében részesítem Vas Istvánt, aki 10 saját festményének felajánlásával gazdagította az aszódi Petőfi Múzeális Gyűjteményt. A rendelet 7. paragrafus első bekezdése értelmében elismerő oklevél annak a természetes személynek vagy közösségnek adományozható, aki vagy amely kiemelkedő munkájával hozzájárult Aszód város gazdasági, oktatási, tudományos, kulturális, művészeti, szociális, egészségügyi és sport életének gyarapításához, értékeinek megőrzéséhez, vagy aki tevékenysége, emberi magatartása miatt erre méltó. Az elismerő oklevél átadására 2023. augusztus 20-án megtartott városi díjátadó ünnepség keretein belül kerül sor. Aszód, 2023. július 17-e. Aláíró dr. Pénzes Tiborcz Szabolcs, polgármester. Elismerő oklevél. Aszód város polgármestereként 4 per 2023, 7. hó 17-e számú határozatommal köszönetemet fejezem ki Vas István részére, aki 10 saját festményének felajánlásával gazdagította az aszódi Petőfi Múzeális Gyűjteményt. Aszód, 2023. augusztus 20-a. Dr. Pénzes Tiborcz Szabolcs, Aszód város polgármestere. Az eredeti fotókon 2023. augusztus 20-ai városi ünnepség a Podmanicki kastély dísztermében. Dr. Pénzes Tiborcz Szabolcs, Aszód polgármestere adja át Gödi-Vas István festőnek az elismerő oklevelet. A művész köszönetet mond. A fotón látható, hogy a falnál körben a háttérben volt kiállítva Gödi-Vas István 1956-os sorozata. Puskás Péterről. 23 évesen kezdett el dolgozni az intézetben üzemmérnöki diplomával. Később műszaki tanári, majd közoktatásvezetői szakokon végzett a Műszaki Egyetemen. 1991-től volt igazgatóhelyettes, majd 2016-ban nevezték ki igazgatónak. Munkás életét az intézetre áldozta. Immár nyugdíj előtt áll. 2019-ben Puskás Péter, a Javítóintézet igazgatója megbízott engem, hogy írjam meg a Javítóintézetnek a történetét. Kész voltam a kézirattal, amikor hívott a Péter telefonon, hogy menjek be, mert egy nagyon érdekes dolgot szeretne mondani. Itt járt egy idős úr, és azt mondta, hogy ő itt volt 1956-tól 60-ig a Javítóintézetben az 56-os fiatalkori cselekményei miatt, forradalmi cselekményei miatt, és egy festményt adományozott a Javítóintézetnek, és elbeszélgettetek akkor, és megkért, hogy az ünnepségre, mert a jubileumi ünnepségre csak össze egy kiállítást a képeidből. És akkor ott voltak a képek, én megrendeztem a kiállítást, a kötettel elkészültünk, de az volt az érdekessége, hogy már le volt zárva a kötet. És akkor lementem gyorsan Székesfehérvárra, mert ott volt a tördelés, és még az utolsó oldalakat áttördeltük, és még akkor a te képed is és a te történeted is így bekerült a kötetbe. Úgyhogy ez volt az első momentum, és amikor személyesen találkoztunk, az maga az ünnepség volt. Arra nem tudom, hogy emlékszel-e. Hát én ott, hogy mondjam, 10 helyre kiültettek engem, amit nagyon, nagyon nem szeretek, de hát én írtam a könyvet, aztán a könyvbemutatón ott voltunk, és ott találkoztunk.
Asztalos Tamásról, népművelő tanító, történelemtanár, kommunikáció újságírás diplomái mellett sörfőző mesterszakktanácsadó, önkormányzati képviselőként, alpolgármesterként ismert közéleti szereplő. Regényeket írt, köteteket. Többek között az Aszódi Javítóintézet története című könyvet. Jelenleg a város integrált kulturális intézményét vezeti. A Gödi Vas István festőművész műtermében 2025. október 27-én felvett beszélgetés sorozat részletei jönnek, az 1956-os sorozat 10 olajfestményéről. Volt egyszer egy forradalom, 110x130. Ez a kép egy fiktív kompozíció. A környezet nem valós, csak jelképes. Az alakokra ugyanez vonatkozik. A jelenet elképzelt, ami sokféle formában fordult elő Pest utcáin a forradalom alatt. A forradalom hangulata, emléke jelenik meg a képen. A forradalom oltárára, 130x110. Ő a forradalom oltárkép kompozíciója. Rajta jellegzetes események és alakok. A lyukaszászló, a Petőfi szobornál tüntető tömeg, a pesti srácok, és az angyal, aki rájuk vigyáz, egy 10 éves kisfiú sírja, utcai jelenet, Nagy Imre, a forradalom mártír miniszterelnöke. A kép alján a gyűjtőfogház sziluettje és a 301-es parcella rendőrlovakkal széttaposott sírjainak megdőlt keresztjei. Éjjeli őrjárat, 120x130. Kompozíció emlékekből. Nemzetőrök csoportja, a háttérben apám a fellobogózott csőrös csepellel, valamint az Aszódi Javítóintézet valamikori kápolnája, sötét, fenyegető színkörnyezetben világítja meg az alakokat az öngyújtó lángja. Direkt O betűvel a krompli szó. Vér és krompli leves, 100x130. Ő egy képzett társításos kompozíció a Kádár vezette megtorlásról, a fegyvertelen tömegbelövetésekről. A képen megtántorodó, eleső, földön fekvő véres alakok, a kép jobb felső sarkában maga a gyilkos Kádár, ahogy egyik kezében a körészőt legenda szerinti kedvenc krompli levesét szorongatja kis lábaskájában, a másik keze véres mutatóujjával figyelmeztetően int. Búcsú a hazától, 130x110. Ez a kép a disszidenseknek állít emléket. A fagyos hajnali határban futó alakok, egy visszatekintő, kezével talán búcsút intő női alak mögött, a keleten felkelő nap, és a határsáv néma fenyegető őrtornya adja a több százezer menekülő által átélt hangulatot. Fiúk a zárkán, 80x60. Egy zárka belsőt ábrázol ez a kép, 4 darab emeletes vasággyal, amiken fiatal fiúk ülnek, valamint a jellegzetes rácsos zárkaablakot, és egy alumínium vizes kannát egyikük kezében, amiben a rabok ivóvize volt. Halványan sejlik fel a képen a Kossuth címer és a lyukas nemzeti színű lobogó emléke. 16 évesen, 80x60. Mansfeld Péternek, a kivégzett kölyökharcosnak állít emléket ez a kép.
és a könyörtelen kádári bosszúra emlékezik. A képen a smasszerek, vagyis a börtönőrök, egyikük a kép előterében álló bitófához vonszolja az elgyengült, roskadozó fiút, a másik fegyverrel a háttérben áll. A komor, sötét környezetben, és a háttérben levő ablakon át a gyűjtőfogház egyik tornya látszik. Magyar Golgota 110x170. A gyűjtő kisfogházában több százszor lejátszódó akasztási jelenetet ábrázol ez a kép. A bitófa fellépőjén a halálra ítélt áll, zsákkal a fején, mögötte a hóhér. Balra és jobbra a halálfejre emlékeztető arcokkal állnak készenlétben a hóhér segédek, kötéllel a kezükben, amivel a fellépő zsámolyt rántják ki a halálra ítélt lába alól. A jobb oldalon álló alakok közt Rákosi kopasz feje látszik, és a mai szocialista politikusok. Például Horn Gyula, Gyurcsány Ferenc, kifejezve azt, hogy ezek, ha tehetnék, ugyanúgy elkövetnék ezt, mint Galád elődeik. A háttérben, a szürke falon felsejlik a krisztusi Golgota. Csak az emlék 110x170. A mai rendbe hozott emlékhelyi alakított 301-es parcella elemeiből építkezik ez a kép. A képen álló, térdelő női alakok, leszármazottak, az utókor szomorú, fájdalmas, de mégis büszke visszaemlékezését érzékeltetik. Mi magunk 130x130. A nemzet, a magyarság, akkori lélekemelő, impozáns, mára már semmivé lett egységét, összefogását jelképezi ez a kép. Generációk képviselői, nők, férfiak, idősek, fiatalok, terhes kismama, gyerekek veszik körül a nemzeti lobogónkat. Asztalos Tamás, esélyt adunk, utat mutatunk. Az Aszódi Javítóintézet története. A kezdetektől napjainkig, 1834-től 2019-ig. Idézetek a könyvben található két levélből. Az első a könyv elején található, a másik a végén. 7. oldal. Puskás Péter igazgatónak az olvasóhoz intézett leveléből. Részlet. Ezért is különös tisztelettel tartozunk az elődöknek, a valaha itt dolgozó munkatársaknak, a javítóintézeti nevelésjog alkotóinak, a gyermekvédelemben tevékenykedőknek és mindazoknak, akik más szakterületekről támogatták a fiatalok életesélyeinek növelését, társadalmi integrációjuk sikerességét. Köszönöm minden munkatársamnak, az ügy iránt elkötelezettséget érzőknek, akikkel az elmúlt 35 esztendő alatt együtt dolgozhattam, hogy e könyv kézbefogható, mert nélkülük ez nem jöhetett volna létre. Tisztelet és köszönet szakmai kortársaimnak, akik jelenleg támogatják a nehézsorsú fiatalok nevelését, oktatását, gondozását. Remélem, hogy kiadványunk kellő mélységű betekintést enged az Aszódi Javítóintézet munkájába és a javítóintézeti ügy egészébe, és csökkenti a fiataljainkkal szembeni előítéleteket is. Örömre nem csupán a könyv szolgáltat okot, hanem az otthonépület idén elkészült homlokzat szigetelése is, amely a 135. évforduló évében már barátságos színeivel hirdeti, esélyt adunk, utat mutatunk. 361. és 362. oldal. 2019-ben
135 éves az Aszódi Javítóintézet, így az 1884. esztendőre tekinthetünk úgy, mint a javítóintézeti ügy születésnapjára. Az intézmény igazgatója méltó ünnepséget tervez. Az évet jubileumi évvé nyilvánította a Javítóintézet közössége. Folyik a készülődés, zajlanak a programok, és lassan elkészül a jubileumi ünnepségen bemutatni kívánt kötet. Az események között kapott az igazgató egy levelet. Olyan levelet, amilyet mindenki, aki az idők során valaha is dolgozott javítóintézetben, kapni szeretne, illetve kapni szeretett volna. A levelet Vas István festőművész, az Aszódi Javítóintézet egykori növendéke küldte. Tisztelt Puskás Péter igazgató úr! Talán van értelme annak, hogy ismeretlenül levelet írok önnek. Kérem, szánjon rá pár percet. Vas István vagyok, Gödön élek, és egykor az 1956-os forradalom után egészen 1960-ig a ma ön által vezetett intézményben töltöttem pár évet. Akkor ott egy 56-os gyerekgeneráció élt. Nevelőink, tanáraink, mestereink nagyon szerettek minket, és mi viszont. Barlai Béla tanár úr, aki festőművészként is jegyezve van mind a mai napig, külön is foglalkozott velem, látva rajzkészségemet. Dénes István tanár úr volt a nevelőm, Korik József a mesterem a forgácsoló műhelyben. A zenész szakaszban tanultam hangszeres zenét, és játszottam az intézet fúvós zenekarában klarinéton. Látja, igazgató úr, ennyi idő elteltével immár idős emberként is szeretettel emlékszem az intézetre, és mindazokra, akik akkor társaim voltak, azokra, akik neveltek minket. Mindaz, amit ott tanultam, hasznosult, kitöltötte az életemet. Zenészként éltem, majd esztergályosként dolgoztam, és 1975-től további tanulmányok után festőművészként tevékenykedem. Most egy kiállítást tervezek a városokban, tiszteletből és méltó búcsúzóul. Kapcsolatban vagyok az Aszódi Városi Kulturális Központ igazgatóasszonyával, aki valamikorra a nyár végére ígért lehetőséget. Remélem valóban összejön, és remélem, hogy az intézetből is kijöhetnek a gyerekek megnézni a munkáimat. Talán az lenne a legjobb, ha az intézetben kerülnének kiállításra a képek. Gondolom, egy ilyen esemény nevelési célzattal is hasznos lehetne, és inspirálná a ma ott élő gyerekgenerációt. Az én időben egyszer Paplaci olimpiai bajnokunk volt ott egy élménybeszámolón. Ennyit szerettem volna igazgató úrral közölni, tájékoztatásképpen, kérve egyben, hogyha érdekesnek, érdemesnek találja az én nagy lelkes elképzelésemet, akkor figyeljen majd oda rá, és tegye elérhetővé a gyerekek számára. Köszönöm szépen a figyelmét, és a válasz reményében tisztelettel, Vas István. Gödi Vas István ma is aktívan alkot Felsőgödi műhelyében.